Sziasztok! A Fin & Form akril géleinkkel szeretnék egy gyors ismertetést mutatni nektek, amely arról szólna igazából, hogy hogyan lehet helyesen használni, mik lehetnek az előnyei, mik fordulhatnak elő, amiket lehet kezelni. És mennyire bátran lehet ezeket az anyagokat használni, és kombinálni meglévő anyagaitokkal is. El fogom mondani, hogy miért ragaszkodtam a tégelyes kiszereléshez. Nekem ez egy nagyon fontos momentum volt, mert nekem így a legpraktikusabb. Tulajdonképpen minden kis apró falatkáját ki lehet szedni a tégelyből, és gyönyörűen vissza is lehet rakni bele az alapanyagot, hogyha esetleg kicsit túl sokat vettünk ki első körre. Most kiemelem ezt az alapanyagot. Ő a Fin & Formunknak a light coverje, egy világosabb cover, és annyit szeretnék csak ismertetni, nála lehet látni a legjobban, hogy ide a falra végig föl van rakódva az anyag, hisz úgy vesszük ki a tégelyből az alapanyagot, hogy nem a közepéből, hanem a széléből. A széléből kiszedem azt az anyagmennyiséget, amit én szeretnék, majd egy éles mozdulattal, a spatula segítségével elvágom. Majd felhelyezem a köröm felületére. Ide előkészítettem már egy körmöt, amelyen az előkészítő folyadékok, majd Bond Booster Base Gel-t használtam alapként, és fel is helyezem az alapanyagot a köröm felületére. Tulajdonképpen ez most ide egy elég pici kis gombócka, egy kicsike hosszra elég. Hogyha így járunk, hogy nem tudunk megfelelő mennyiségűt felrakni, vagy hozzárakok még ebben az állapotban egy kis anyagot a tégelyből, vagy ebből kialakítom a formát, és megköttetem, majd még egyszer felviszem a gombócot. Én azt választom, hogy innen a tégely oldalából gyönyörűen leszedek még egy kis anyagot, és ide felrakom mellé pluszba. A köröm kialakításához egy természetes szőrű 12-es ecsetet használok, mellyel én már egy fél éve dolgozok, és semmi baja nincs az ecsetemnek, nem áll szét, tökéletesen hegyben áll, gyönyörűen meg vannak dagadva itt a szőrei, beszívta a cleanser folyadékot, beedződött már bőségesen az ecsetem ennyi idő alatt. Belemártam a folyadékba, kitörlöm a papírtörlőn a fölösleget, majd egy nyomó mozdulattal eligazítom az anyagot úgy, hogy gyönyörűen összemossam a körömlemezzel, ezzel a nyomó és magam felé toló mozdulattal már ki is alakítottam, össze is mostam a körömággyal az anyagot. Majd jöhet a formázás. Ugye nem kell megijednem, rengeteg időm van, hogy kialakítsak mindent, a formát, az anyagelosztást, hisz nem fog megkötni az anyag csak akkor, hogyha lámpába teszem. Kialakítottam a kész formát, és mehet is a lámpába az anyag, illetve a köröm. A fölösleget le tudom húzni a tégely szélén, ezáltal minden fölösleges anyagmennyiség le tud kerülni, illetve vissza tud kerülni a tégelybe, és az utolsó cseppet is annyira pontosan és precízen ki lehet használni, tulajdonképpen lehet látni, hogy a spatula segítségével az összes kis csöppecskét le tudom szedni, ki tudom szedni a tégelyből, és el tudom használni. Jó, a fölösleget épp ugyanúgy, ezzel a mozdulattal pedig vissza tudom helyezni a tégelybe. Semmilyen probléma nem történik, hogyha fixálós alapanyag kerül vissza ugye a körömről, tehát ha túl sok anyagot viszünk föl a körömre, azt ugye vissza kell szednünk, és vissza tudjuk rakni a tégelybe, az már érintkezett fixálóval, ami természetesen semmi problémát nem tud okozni, ide is rakok a tégely tetejére fixálót, nem fog semmi történni, hisz elpárolog, nem tud kárt okozni az anyagban és a munkánk során sem. Ha túl sok cleansert használunk az építés során, előfordulhat, hogy gyöngyözni fog a köröm felülete, nem kell megijedni, ez nem fogja befolyásolni a köröm
építését, tökéletesen fog működni az anyag. Eltávolítom a sablont. Jelen esetben gyönyörűen átkötött az anyag, viszont vannak olyan esetek, amikor sötétebb coverrel dolgozunk, és rögtön egy körömágy hosszabbítást csinálunk a sablonra, alap nélkül, melyhez a franciát szeretnénk majd hozzátolni. Abban az esetben egy vastagabb anyaggal dolgozunk, így előfordulhat, hogy anyagmaradvány marad a sablonon. Ezzel nem kell megijedni, ez normális, úgyhogy ilyenkor meg kell fordítani a körmöt. Most próbálok rá nagyítani, hogy jobban lássátok, hogy mit csinálok. Így. Menjünk ide-ide. És hogyha olyan anyagmennyiség maradt, akkor ugye mivel ez az anyag nyúlik, egyenetlen lehet a köröm alja, ezért egy cleanseres ecsettel szépen átsimítjuk alulról, majd fogjuk és vissza tudjuk rakni a lámpába. Jelen esetben még nem rakom vissza, mert szeretném még betölteni a maradék részt. Maradj itt, mert nagyon rá vagyunk közelítve a kamerába, ebben a pontban. Lehet, de olyan jól oda tapadt a sablonunk, hogy még itt maradt a papír rész is. Jó, visszaveszem az anyagot a tégely oldaláról, illetve még egy picit hozzáveszek. Lehet látni, hogy a fixálót, ahogy belekentem, most gyöngyözik ugye az anyag teteje, ugyanezt tapasztalhatjátok a körömfelületen, ha túl sok fixálót használtok, jó? De semmi probléma nem lesz belőle, nem fog semmilyen egyéb tünettel rendelkezni, ugyanúgy megköt és lehet használni. Ezt csak azért mutattam meg, hogy ne ijedjetek meg, ha ilyennel találkoztok. Annyira közel vagyunk, hogy lemaradt a gombóckám, ahogy fölhelyeztem a körömre. Fölhelyeztem a körömre a gombócot, egy olyan mozdulattal, amelyet a köröm ágyhoz, teljesen a lunulához, oldacskához berakom az ecsetem hegyét, majd egy nyomást gyakorlok magam irányában, egy picit balra, meg egy picit jobbra. Ezzel szétnyomtam az anyag nagy részét, és óvatos mozdulattal, egy picit lapogató, de nyomogató mozdulattal összemosom a körömággyal, egészen jól bedolgozva a szabad szélhez az anyagot, hisz ugye bátran dolgozhatunk vele, nem fog befolyni sehova az anyag. Ha mégis véletlenül egy erősebb nyomással betoltad az anyagot, akkor az ecset hegyével ki tudod törölni, és újra egy lapogató, nyomó mozdulattal össze tudod dolgozni a már meglévő anyaggal. És a fölösleget szépen az ecsetem nagy tömör szőr részével magam felé nyomó és picit húzó mozdulattal összedolgozom. Ezzel teljesen kész a köröm felépítése. Látjátok, nem is olyan bonyolult. Mehet a lámpába, megköttetjük és összereszeljük, jó? Jó, az ecsetet pedig használat után kimossuk ugyanúgy a cleanserben, szépen kitöröljük a fölösleges anyagmennyiséget, majd egy papírtörlőn szépen hegybe állítom az ecset szőrét, visszarakom rá a kupakot, és heggyel lefele berakom a tárolómba, hisz nagyon fontos, hogy a folyadékok és az anyagok kifele jöjjenek az ecset szőrébe, ne pedig a tömör törzse felé, mert akkor szét fog állni hamarosan az ecsetünk. Ez az örök élet titka, így lehet az ecsetet jól és sokáig használni, hogy az ne menjen tönkre.